táncoló fekete lakcipők. Áú, táncoló fekete lakcipők. Áú, áú. Te voltál az Elvis, a király itt közöttünk, és ott a másik Elvis, aki a példaképed volt, fennül a király, mellé ment a másik király, üljetek egymás mellett, érezzétek jól magatokat, és várjátok meg azt, amikor utánatok jövünk. Miben azt mondtad, hogy szeretnéd, ha ez a temetés nem lenne nagyon szomorú, hanem vidámabb lenne, mint általában, ezért bátorkodom neked azt mondani, hogy gratulálunk öreg, mert sikerült ismét tentházat összehoznod. És ha most a Laci itt lenne, akkor tudom, mit mondaná. Lovikám, értem, és ebben már más is belehalt. Laci, halála miatt nem kell, hogy szomorúak legyünk. Ő él a szívünkben, él a dalaiban, él tovább a gyermekeinkben. Legyünk büszkék arra, hogy ki hosszabb, ki rövidebb ideig ennek a csodálatos embernek egy-egy pillanatban a társa lehetett. Igen, társa. Abban a nagy vállalkozásban, amit életnek hívnak. Te mindig tudni akartad, hogy a betegséged milyen stádiumban van. Ezért a kontrollvizsgálatokat te kezdeményezted. Én pedig elmondtam az igazságot, de mindig adtam mellé egy szalmaszálat, hogy belekapaszkodhass. Azt mondtad, hogy ahogy a színpadra lépsz, minden fájdalmad elmúlik arra a kis időre, a közönség adta öröm a legjobb fájdalom csillapító. Legtöbben még abban reménykedünk még mindig, hogy nem igaz ez az egész. De egyszer csak fölbukkansz valahol hátul, arcodon széles mosolyjal, és azt mondod, na jó van, srácok. Tudtam, hogy számíthatok rátok, kösz, hogy ilyen sokan eljöttetek. Mosolyogva táncoltál át egy másik világba, miközben nagy szerelmed, a másodszor is feleségül vett Krisztina simogatott. És a megyből az angyalt énekelte. Kislányom, éljed az élet már, éljed.